Igét fogunk olvasni Márk evangélium a 13. fejezetéből, a 21-től a 37. verséig fogjuk felolvasni, fennállva hallgassuk az igét. Tehát Márk evangélium a 13. fejezet 21-es versétől. Ha valaki akkor azt mondja nektek, nézd itt a Krisztus, vagy nézd ott van, ne higgyétek, mert hamis Krisztusok és hamis próféták jelennek majd meg, jeleket és csodákat tesznek, hogyha lehet, megtévesszék a választottakat. Ti azonban vigyázzatok, előre megmondtam nektek mindent. Azokban a napokban pedig, a nyomorúság után a nap elsötétedik, a hold nem fénylik, a csillagok lehullanak az égről, és az egek tartóerői megrendülnek. És akkor meglátják az emberfiát eljönni a felhőkön, nagy hatalommal és dicsőséggel, és akkor elküldi az angyalokat, és összegyűjti választottait a világ 4 tájáról, a föld sarkától az ég sarkáig. Tanuljátok meg a fügefáról vett példázatot, amikor már zsendül az ága és levelet haj, tudjátok, hogy közel van a nyár. Így ti is, amikor meglátjátok, hogy ezek megtörténnek, tudjátok meg, hogy közel van ő az ajtó előtt. Bizony mondom néktek, hogy nem múlik el ez a nemzedék, amíg mindez végbe nem megy. Az ég és a föld elmúlik, de az én beszédeim nem múlnak el. Azt a napot viszont, vagy azt az órát senki sem tudja, sem az angyalok, sem az égben, sem a fiú, hanem csak az atya. Vigyázzatok, legyetek ébren, mert nem tudjátok, mikor jön el az idő. Ahogy az idegenbe készülő ember, amikor elhagyja házát, átadja szolgáinak a hatalmat, és kiadta mindenkinek a maga munkáját, az ajtóőrnek is megparancsolta, hogy vigyázzon. Vigyázzatok tehát, mert nem tudjátok, mikor jön meg a házura, ha lehet este, vagy éjfélkor, kakasszóra, vagy reggel. Nehogy amikor hirtelen megjön, alva találjon benneteket. Amit pedig mondtam nektek, azt mindenkinek mondom, vigyázzatok, imádkozzunk. Köszönjük neked, Istenünk, Jézus, a figyelmeztetésed, és köszönjük neked, hogy te mindig és minden korban ébreszted a tieidet, és nem engeded, hogy elszunnyadjunk, hogy elaludjunk, hogy elfeledkezzünk arról, hogy várjunk téged, és hogy ne készen várjunk, hanem olyan módon, hogy nem vártunk téged. Én szeretnék imádkozni azért, Istenem, hogy a mai napon is legyen ébresztő szózat számunkra a te igéd, és imádkozom azokért, akik talán most lelkikben alszanak, vagy éppen elálmosodtak, vagy megfáradtak, hogy adj új erőt, Istenünk, az imádkozáshoz, a kitartáshoz, a szolgálathoz, és akik pedig talán szolgálatban állnak és szállunk, minket is erősíts meg, Istenünk, és adj, Uram, erőt ahhoz, hogy tudjunk megmaradni mindvégig, Uram, ebben a hitben. Amen. Foglaljon helyet a gyülekezet. Ennek az igének a kulcs kifejezése, amit felolvastam, ezt érdemes mindig, hogyha Bibliát olvasunk, és Bibliát tanulmányozunk, akkor egy-egy szakasznak megtalálni a kulcs szavát, kulcs mondatát, amire föl lehet építeni az üzenetet. Hát ebben nagyon egyszerű megtalálni, ugyanis a legtöbbször az a szó szerepel ebben a szakaszban, hogy vigyázzatok. Majd meg lehet nézni, hogy ebben a rövid szakaszban én úgy számoltam, hogy talán 4-szer is mondja Jézus. Tehát ha egyszer mondja, akkor is elég, ugye, de hát hogy 4-szer mond valamit Jézus egy rövid időn belül, vagy rövid szakaszon belül, akkor bizonyára fontos dolog, amiről beszélni fog. Ami azt jelenti, hogy valamilyen veszély van a hívő embernek az életébe, amire vigyáznia kell, és amire fel kell, hogy figyeljen, mert különben valami rossz dolog történik az ő életébe. Említette György testvér, hogy a baptista sajtó napja van, és azért imádkoztunk, hogy akik az újságírásban, vagy éppenség a kommunikációban vesznek részt, azok hitelesen hirdessék az igazságot. Ebben a szakaszban arról is olvasunk, hogy az utolsó időkben nagyon sok hamis információ lesz a világban, és a hamis információk megtévesztenek embereket. Egyrészt olyan információról beszél, hogy lesznek emberek, vagy lehet, hogy már vannak emberek, én azt gondolom, már vannak emberek, akik azt hirdetik, hogy itt van már Krisztus. Már itt van, vagy ott van, itt van egy olyan tanító, ott van egy olyan tanító, aki messiás, akire figyelni kell, és az embereket megtéveszti ez az információ.
Aztán egy másik hamis információ, mikor valaki azt mondja, hogy én tudom, hogy mikor jön el az Úr Jézus. És még időpontokat is mondanak, hogy most 2012-ben, ugye december 21-én volt a nagy világvége várás. Hát nem történt meg a világvége, hiába a majáknak a nagy jóslata, hát nem történt meg a világvége. Ez is egy hamis információ, ami összezavarja az embereket, és esetleg elhitelteleníti magát azt a tényt, hogy egyszer vissza fog jönni az Úr Jézus. Én azt gondolom, hogy a mai világ tele van hamis információval. És az ördög, a sátán nagyon érti azt, hogy a téves információkkal hogyan lehet összezavarni az embereket. És odáig jut el az ördög, hogy az emberek már azt mondják, hogy nem hiszünk semmibe. Hiszen annyiszor becsaptak bennünket. Hát amit olvasunk az újságba, amit látunk a híradóba, az vajon tényleg úgy van-e? Vagy nem mondjuk egy politikai pártnak a véleménye, nem egy valamilyen vallási csoportnak a véleménye. Mi az igazság? Mi az, amit el kell hinnünk? A mai ember nagyon szkeptikus, ez a posztmodern embernek a jellemzője, amilyen korban ma élünk, aki azt mondja, hogy én nem tudok hinni semmiben se. És nem is akarok meghinni semmiben, mert annyiszor becsaptak már bennünket. Annyi sok vélemény van ebbe a világban. Hát ki tudja azt, hogy melyik az, ami hiteles, melyik, ami igaz, melyik az, ami jó. Itt van véleményem szerint nekünk keresztényeknek a felelősségünk, hogy hitelesen hirdetni az Isten üzenetét. Ez minden korokban a keresztény közösségnek, a gyülekezetnek a feladata, de a mai korban igazán fontos az, hogy mennyire merünk és mennyire tudunk hitelesek lenni, vagy mennyire próbálunk olyan módon beszélni az embereknek, hogy az nekik tetszen. Ugyanis az idők végének egyik jellemzője, erről Pál apostol beszél, hogy az emberek keresnek maguknak olyan tanítókat, akik olyan dolgokat hirdetnek, ami tetszik nekik. A vízkett a fülük, ugye azt mondja Pál apostol, hogy a vízkető füleik vannak az embereknek, mert oda mennek, ahol éppen azt mondják, ami nekik azt tetszik. Például, hogy olyasmit, hogy nem kell megtérni, vagy nincsenek bűnök. Ezek tetszenek az embereknek, mert hát nehogy már valaki azt mondja nekünk, hogy bűnösök vagyunk, hogy meg kell térnünk, hogy valamibe változtatnunk kell az életünkbe. Elmennek talán egy olyan közösségből az emberek, és népszerűek lehetnek azok a közösségek, vagy lelkipásztorok, vagy tanítók, akik nem a bűnről beszélnek, nem az igazságról beszélnek, hanem arról, hogy milyen jó emberek is vagytok ti. És hogy mennyire szeret benneteket az Isten úgy, ahogy vagytok. Nyugodtan megcsalhatjátok a feleségeteket, nyugodtan beszélhettek rondán, és káromkodhattok. Az Isten kegyelme mindent majd elrendez, és mindenki üdvözülni fog. Nagyon sokan szeretik az ilyen tanítókat, akik inkább ilyen személyiségfejlesztő tréningeket tartanak igehirdetés címén, mint valóban igehirdetést. A viszkető fülek. És azt gondolom, hogy ebben a mai korban nagyon nehéz dolog, amikor rengeteg sokféle közösség, rengeteg sokféle gyülekezet, felekezet. Hát csak Magyarországon össze tudjuk számolni, hogy hány felekezet van már nem nagyon. Így örülünk, hogy Szokolyán csak 3-an vagyunk, ugye? Tehát mert ha még mondjuk lenne még 20 más felekezet, akkor már nem tudnánk eldönteni, hogy akkor most melyik mit mond, meg melyik mit tanít. De hát mondjuk egy Budapesten ott már annyi sok gyülekezet van, és annyi sokféle tanítás, hogy az emberek néha ide mennek, néha oda mennek, itt ezt hallják, ott ezt hallják. Hát most akkor mit higgyünk el? És én gyakran találkozok és beszélgetek lelkigondozói beszélgetéssel emberekkel, akik össze vannak zavarodva. Azért, mert az interneten hallottam egy tanítást, ott ezt mondták. A gyülekezetben meg egy másik dolgot mondtak, hát most akkor mi az igazság? Most mit higgyek? Lehet, hogy itt közöttünk is van, aki kicsit össze van zavarodva, azért, mert annyira zajos, annyira össze-vissza ez a világ, amiben élünk, és annyi sok információval próbálnak bennünket bombázni. Én hiszem azt, hogy ebben a korban is Isten akar szólni. És az ő hangja világos kell, hogy legyen, és tiszta kell, hogy legyen, és kell, hogy folyamatosan imádkozzunk azért,
hogy ebben a gyülekezetben tiszta tanítás legyen, hogy azt az evangéliumot ismerjük meg, ami Jézus Krisztusnak az evangéliuma, a tőle jövő üzenet, amely egyedül üdvözíthet bennünket. És ez fontos dolog, hogy ezt az igazságot meglássuk, és hogy felismerjük, hogy ebben a világban nekünk nagyon vigyáznunk kell. Mert erről beszél Jézus, hogy nagyon vigyázzatok. Mert az utolsó időkben főleg lesznek majd, és nagyon sokan lesznek, akik be akarnak csapni benneteket, és a lelketeket akarják megkötözni, és elvinni a keskeny útról. De ne engedjétek, ismerjétek föl. És ebben, hogy fölismerjük azt, hogy mi az, ami igaz, és mi az, ami hamis, egyetlen egy dolog segít bennünket, hogyha ismerjük az igét, ha ismerjük a Bibliát, hogyha ismerjük azt, amihez viszonyíthatjuk az életünket. Épp az elmúlt héten olvastam egy nagyon szomorú felmérést az Egyesült Államokból, ahol az evangéliumi gyülekezeteket mérték föl, tehát nem népegyházi gyülekezeteket, hanem olyan evangéliumi gyülekezeteket, ahol megtérést hirdetnek, ahol felnőtt bemerítést gyakorolnak, és ahol evangelizáció van. És arra voltak kíváncsiak, hogy ezekben a gyülekezetekben mennyire ismerik az emberek a Bibliát. És döbbenten figyelték meg azt, hogy míg régen az evangéliumi gyülekezeteknek egyik nagyon fontos értéke az volt, hogy ismerték a Bibliát. Nagyon ismerték a Bibliát. Hát a mi baptista elődeink is annyira ismerték a Bibliát, minden történetről tudtak beszélni. Én is, mikor megtértem, és mondjuk ilyen bibliai vetélkedőn részt vettem így gyülekezetekben, hogy figyeltem azt, hogy ezek mennyire ismerik az idős testvérek a Bibliát. Hát olyan dolgokat tudnak idézgetni, de a mai fiatalok már nem nagyon ismerik a Bibliát. Sajnos néha még a baptista gyülekezetekbe se. És olyannyira, hogy Amerikában már arról beszélnek, hogy bibliai írás tudatlanság van, vagyis, hogy abszolút nem ismerik a történeteket. Az egyik felmérés azt mutatta ki, hogy ezekben a gyülekezetekben Sodoma és Gomorráról nagyon sokan azt hitték, hogy az egy házaspár a Bibliába. Sodoma és Gomorra, ugye? Tehát ők egy jó házaspár voltak. És lehetne sorolni, és megdöbbentő dolgokat olvastam. Azt mondja, hogy a felnőttek 12%-a azt hiszi, hogy Jeanne d'Arc Noé felesége volt. Ugye, hát döbbenetes, nem? Hát most hogyan találhatták ezt ki? Tehát 50% hitte azt, hogy Sodoma és Gomorra az férj és feleség voltak, és a válaszadók jelentős száma azt a választ adta, hogy a hegyi beszéd az Billy Graham egyik prédikációja. Tehát, hogy a hegyi beszédet Billy Graham írta, ő mondta el. Amerikában evangéliumi keresztények, akik nem ismerik a Bibliát, hogyan fognak üdvözülni? Honnan tudják azt, hogy ez helyes tanítás, ez helytelen tanítás? Nem jártak bibliaiskolába. Vagy nem tudom, hogy ige hirdetések alatt mire figyelnek ott az emberek, vagy ha éppen mivel foglalkoznak, hogy nem tanulják meg a Bibliát. Én nagyon fontosnak tartom, hogy ismerjük a Bibliát, hogy olvassuk a Bibliát, hogy tanulmányozzuk a Bibliát, és ne csak a imaházba, amikor így együtt vagyunk, hanem otthon is. Naponta legyen nekünk találkozásunk Istennel. Azért, mert a Biblia az, ami által mi megismerjük Istent, megismerjük az igazságot, és tudunk különbséget tenni jó és rossz között. Mert ha nem ismernénk a Bibliát, akkor könnyen becsaphatóak lennénk. És pontosan erre figyelmeztet Jézus, hogy vigyázzatok, legyetek éberek, mert a ti ellenségetek be akar csapni. Tévútra akar vinni benneteket. Nektek ismerni kell az Istennek a beszédét. Hogy mennyire sokszor gondolkodtak az emberek hamis igazságról, és
mennyi sokszor próbálták már megjövendölni Jézusnak a visszajövetelét, csak utána néztem az interneten, nem fogok mindent felsorolni, csak néhányat. Voltak az eszénusok már az első században, akik azt tanították, hogy a jeruzsálemi templomnak a pusztulásakor lesz a világ vége. Tehát amikor a jeruzsálemi templom leomlik, attól kezdve vége lesz a világnak. Tehát annak állnia kell. Érdekes, hogy maguk a tanítványok is egy picit, mintha ezt hinnék el. Ugyanis a történet úgy kezdődik, hogy Jézus bevonul Jeruzsálembe, virágvasárnap, ugye ezt majd nem sokára ünnepelni fogjuk, hiszen már a húsvéti időszakban vagyunk, hamarosan virágvasárnap is lesz majd. Bevonul Jeruzsálembe nagy ünnepléssel, és az első útja neki a templomba vezet. Aztán ott megtörténik az, hogy kiűzi ott a kufárokat, akkor sokan megbotránkoznak benne, de a tanítványok, mikor meglátják a templomot, azt mondják, hogy csodálkozva, hogy látod, micsoda hatalmas épület, micsoda kövek ezek, mint hogyha nagyon büszkék lettek volna maguk a tanítványok is, és hát ámulatba ejtette őket a látvány, hogy milyen hatalmas templom. És valószínűleg tényleg csodálatos lehetett, jó lett volna ezt látni, nem azt a templomot, igaz? Amit Jézus is láthatott, vagy a tanítványok láthattak, de hogy Jézus arról beszél, hogy itt kőkövön nem marad. És a tanítványok rögtön visszakérdeznek, hogy mikor történik ez majd meg, mert a tanítványok is azt hitték, hogy hát majd, hogyha ez a templom lerombolódik, akkor vége a világnak. Valóban vége lett a világnak, mikor lerombolták a templomot? Az Krisztus után 70-ben történt, a rómaiak rombolták le a templomot, hát azóta is megy a világ. Egy időszaknak vége lett, de nem a világnak lett vége. Ez egy tévedés volt, amit az eszénusok sajnos így gondoltak. Másrészt azért érdemes ezen elgondolkodni, hogy a tanítványokat is mennyire ámulatba ejtette a templom, és hogy az emberek mennyire hajlamosak arra, hogy sokszor a külsőségeket figyeljék. Hogy ugye Jeremiás korában is voltak büszkék, hogy hát ez az Úr temploma, hát ugye enélkül nem létezik istentisztelet, meg hogy milyen hatalmas templom ez. És az a templom is elpusztult. Hogy ne a templomba bízzunk mi, ne a külsőségekbe, hanem magába Istenbe. Ez mennyire fontos dolog, hogy még a tanítványokat is azt kísértette, hogy hú, büszkék legyenek, hogy milyen templomunk van. Vannak olyan gyülekezetek, közösségek, ahol arra büszkék, hogy milyen szép templomunk van nekünk. Ami már lehet, hogy 500 éve itt van. És milyen szép a díszítés. Csak éppen lehet, hogy üres, mert nincsenek hívők. Hát nem a templom kell, hogy szép legyen, hanem benne a hit, a hívő közösség. Mert a gyülekezet az nem a templom, az nem az épület, hanem a gyülekezet az mi vagyunk. És ez egy fontos különbségtétel, amire azért Jézus is egy picit itt, amikor azt mondja, hogy itt kőkövön nem maradt. Tehát, hogy itt ne ebbe bízzatok, ne az épületbe bízzatok, hanem az Istenbe bízzatok. Ő a fontos. Aztán voltak más ilyen megjövendölt világvége tanítók, akiről beszéltem szerdán Montánosz, akit ugye Tiatirába követtek az ottani hívők, és ugye ő egy ébredési mozgalmat indított el a második században, de ő például azt jövendölte, hogy a második századnak a végén, tehát 200 előtt visszajön az Úr Jézus. Hát ez sem történt meg. Valószínű azért mondta ezt, mert abban a korban már elkezdték mondogatni, hogy a Jézus visszajövetele nem történik meg, mert elmúlt az a generáció. Sokan úgy értelmezték Jézus mondatát, amikor azt mondja, hogy bizony mondom néktek, hogy nem múlik el ez a nemzedék, amíg mindez végbe nem megy, hogy hát itt Jézus elég direkt azt mondta, hogy egy nemzedéken belül meg kell történni a világ végének. Ez egy nagyon érdekes dolog, sokan felteszik ezt a kérdést, hogy akkor Jézus is tévedette, vagy hogy miről beszél, amikor azt mondja, hogy ez a nemzedék nem múlik el. De a nemzedéket nem szabad úgy értelmeznünk, hogy mint ahogy most magyar szóval, hogy ez az apa és a fia, hanem hogy egy nemzetséget lehet. Hogy nem múlik el ez a nemzetség, ez a nép nem fog eltűnni addig, amíg mindez meg nem történik.
így is lehet értelmezni a nemzetség kifejezést ebben az ige szakaszban. Tehát Jézus nem beszél konkrétan a visszajöveteléről, mégis azt gondolták, hogy konkrétan arról beszél, hogy egy generáción belül meg kell, hogy történjen, tehát mondjuk egy 100 éven belül vissza kell, hogy jöjjön az Úr Jézus. Aztán a középkorban ott tele volt világvége jóslattal. 500 környékén volt egy tanító, aki a Noé bárkájának a méreteiből számolta ki a világ végét. Hát ezt most ne kérdezzék a testvérek, hogy csinálta, de hogy ő a Noé bárkájának a méreteit úgy számolgatott, szorozgatott, osztogatott, és hát kijött ugye az 500-as dátum, úgyhogy ő rögtön azt mondta, hogy akkor lesz majd a világ vége. Aztán ugye 1000 környékén mindenki várta a világ végét, ugyanis hát 1000 esztendő, ugye hát az csak ugye akkor vissza kell jönni az Úr Jézusnak. Aztán az 1500-as években, a reformáció korában, ugye most ünnepeljük az 500 éves jubileumot, de keveset beszélnek arról, hogy a reformáció kora tele volt világvége jóslatokkal. Különösen anabaptista elődeink szerettek világvégével riogatni ott az emberiséget. 1523-ra is volt világvége jóslat, 1525-re is volt világvége jóslat. Tehát volt olyan, hogy meg is építettek egy bárkát, mert azt mondták, hogy vízözönnel pusztul el a világ. Lehet, hogy nem olvasták azt, hogy a Bibliában meg van írva, hogy vízözönnel nem pusztítom el többé a világot. Hát ők mégis azt hitték, hogy megint jön egy vízözön, hát építettek egy bárkát. És amikor, hát ugye nem lett, még csak eső se volt aznap, amikorra kellett volna a vízözönnek jönni, hát jól meglincselték azt a tanítót, aki rávette őket, hogy egy ilyen bárkát építsenek. Aztán 1994-ben, tehát a mai korban is ugye rengeteg sok ilyen jóslat van, volt egy koreai tanító, Lee Young-rim, aki annyi embert vett rá arra, hogy adakozzon, hogy adja el a vagyonát, és hát természetesen utalja át az ő számlájára a pénzt, mert ugye nekik már úgyse kell, mert jön a Jézus, tehát hogy itt a világ vége, hogy 4,4 millió dollárra lelépett, persze a világ vége elmaradt. És hát utána kerestették ugye azok az emberek, akik az összes pénzüket átküldték, ugye, mert hogy ezzel azt érték el, hogy így üdvözülnek. Tehát hogy azt tanította, hogy jön a világ vége, a vagyonotok miatt ti nem fogtok üdvözülni, de ha átutaljátok nekem a pénzeteket, akkor üdvösségetek lesz. Nem tudom, hogy ezek az emberek hogy hihették ezt el, nem? Jól meggazdagodott egy ember az emberek naívságából. És lehetne sorolni, ha az internetet nézzük, szinte minden évre van világvége jóslat. Úgy tudom, az idei évre is van, valamik október környékén lesz a világvége, ha még nem tudták volna a testvérek, tehát lesz idén is világvége. És valószínű, hogy nem lesz. De hogyha az emberek ezeket a jóslatokat olvasgatják, és mondogatják, azt mondják, hogy hát ez butaság. Hát annyi sok becsapás. Hát mire következtet a mai kor embere arra, hogy ez a téma, ezzel nem kell foglalkozni, hogy nem is fog visszajönni az Úr Jézus. Hiszen annyi sokszor mondták már, és nem jött vissza. Annyi sok hamis információ volt már, és nem jött vissza. És ez azt eredményezheti, hogy az emberek már nem is várják az Úr Jézus visszajövetelét. Nem tudom, hogy mi hogy vagyunk ezzel, mai keresztények, hogy mi is szkeptikusak vagyunk, amikor arra gondolunk, hogy lesz ennek a világnak vége, hogy egyszer még akár a mi generációnkon belül is megtörténhet az, hogy meglátjuk majd az Urat, és majd magához vesz bennünket. Van-e ez a reménységünk, vagy mi is úgy gondolkodunk, hogy ez olyan kicsit mese, ez nem fog megtörténni. Én úgy gondolom, hogy az a generáció, és az a hívő közösség, amelyik elfeledkezik az Úr Jézus várásáról, az elkezd világiassá válni. Ezt mindig meg lehet figyelni. Hogy azt teszi az életünket talán sekélyessé, vagy a hitünket, hogy azt gondoljuk, hogy rengeteg időnk van, hogy nem fontos lelki dolgokkal foglalkoznunk, hiszen majd esetleg idős korunkban majd rendezgetjük az életünket, vagy megbánjuk azt, amit elrontottunk, de hát még annyi időnk van még. És közben rá kell jönnünk, hogy ez valószínűleg nem így van.
egyrészt, ha nem is jön vissza az Úr Jézus, de előbb-utóbb azért meg fogunk halni, tehát hogy nehogy valaki azt gondolja, hogy itt most örökké fogunk élni ezen a földön. Bár éppen múlt héten beszélgettem Cserepkai Imre bácsival, ismeritek Püspök Szilágyról, nagyon kedves testvér, 96 éves születésnapját ünnepeltük, és akkor mondta, hogy hát ma még eljöttem, most már nem biztos, hogy jövök legközelebb. És akkor mondta, hogy de Imre bácsi, örökké fogunk élni. És akkor hát úgy felvidult az arca, hogy igen, örökké fogunk élni, de hát nem ezen a földön, hanem előbb-utóbb el kell távoznunk, előbb-utóbb vége lesz az életünknek. Késznek lenni arra, hogy megállhatok az Isten előtt, vagy olyan módon állok meg az Isten előtt, hogy vége lesz az életemnek, és akkor úgy fogok megállni Isten előtt, vagy vége lesz ennek a világnak, és úgy fogok megállni az Isten előtt. Mind a kettő ugyanazt jelenti, bár lehet, hogy örülnénk annak, hogy a halálunk egybeesne a világ végével, mert akkor elragadtatunk az Úrhoz, és akkor nem fizikai értelemben nem fogunk meghalni, hanem elváltozni. Hát ez is egy nehezen érthető dolog, amit kijelent a Biblia, de hogy benne van ez a reménység a szívünkbe. Hogy tudjuk azt, hogy itt a földi életünk csupán átmeneti időszak. Hogy nincs itt a földön nekünk otthonunk, hanem a mi hazánk a mennybe van. Hogyha erről megfeledkezünk, és elkezdünk azon gondolkodni, hogy alapvetően nekünk jó itt a földön. És persze erre még egy picit ráadás majd még a menny is, ugye az a habatortán, ugye? A torta már itt van, az már kész van, azt esszük minden nap, az Isten jól megállt bennünket, és hogy élvezzük az életet, és annak az örömeit. Igazából nem is vágyakozunk talán a mennybe, nem? Én beszéltem olyan fiatalokkal, akik azt mondták, hogy ők igazából nem annyira vágynak a mennybe, nekik jó itt. Tehát annyi sok jó van ebbe az életbe. Lehet utazgatni, lehet karriert befutni, szerelmes lehet az ember. És ezek jó dolgok. Élvezhetjük az életet. Maga Isten is mondja, hogy élvezhetjük az életet. De nem történik-e meg, hogy annyira megszeretjük már ezt a földet, ezt a földi életet, hogy már elfeledkezünk arról, hogy nekünk van egy jobb hazánk. És már nem igazán vágyakozunk rá. Mert annyi mindennek körülvettük magunkat, annyi sok dolgot birtoklunk, hogy már nem vágyunk oda. Érdekes, hogy talán azok az emberek, akik üldözések között, vagy nyomorúságok között élnek, azok sokkal könnyebben érzik azt, hogy nekik ott van a hazájuk. Szegények azok sokkal jobban érzik, mint ahol lehet, hogy a nyugati világban, ahol gazdag keresztények vagyunk. Lehet, hogy mi panaszkodunk arról, hogy mi milyen szegények vagyunk, de azért valljuk be őszintén, mi nagyon gazdagok vagyunk. És mindenünk megvan. Tehát, hogy szerintem nekünk okunk nincsen arra, hogy panaszkodjunk az életünk felől. És nem lehet, hogy emiatt igazából nem vágyunk oda, hogy mi is nagyon belefeledkezünk az életnek a dolgaiba. És erről beszél Jézus, hogy vigyázzatok, mert egy nagy kísértése lesz az utolsó idők kereszténységének, és itt ugye Jézus alapvetően rólunk beszél, hiszen mi vagyunk az utolsó időknek a keresztényei, még akkor is, hogyha nem tudjuk az időpontot, de az utolsó idők a Biblia szerint Jézus feltámadásától az ő visszajöveteleig tartanak. Tehát most mi az utolsó időkben élünk. Azt mondja, hogy ennek a kornak a nagy kísértése az, hogy elalszanak a hívők. Én azt mondom, hogy ezek a proféciák beteljesülnek, amiket lehet látni. Én azt látom, Európa szerte mindenütt alvó keresztények vannak, akik belefeledkeznek a jóléti társadalomba, annak az örömeibe, és kevésbé van a szívükön a missziónak a sorsa, kevésbé van a szívükön a szolgálat. Ha csak azt látjuk, hogy mennyi sok gyülekezetben gondot okoz egyáltalán a gyülekezetbe járás. Mert azt gondolják, hogy hát jó, hát ha éppen úgy van kedvem, akkor elmegyek gyülekezetbe. Volt egy olyan beszélgetésem egy fiatallal, aki azt mondta, hogy azért nem szeret gyülekezetbe járni, mert túl sok az elvárás. Hát elvárják azt, hogy vasárnap ott legyek.
amikor szívesen aludnék inkább. És hogy ő akkor szeret járni gyülekezetbe, amikor éppen úgy érzi, hogy szüksége van rá. Ez mi ez? Értjük ezt, hogy micsoda válság van a hitben, amikor az emberek valahol annyira belefeledkeznek az élet dolgaiba, hogy nem is tudnak belőle kilépni, és nem is tudnak már az Istenre figyelni. És erre figyelmeztet Jézus, hogy legyetek éberek, mert az utolsó idők nagyon altatós lesz. Az ördög nagyon altatni fogja majd a gyülekezeteket. Jézus arról beszél Lukás 18:8-ban, ha az emberfia visszajön, talál-e hitet a földön? Döbbenetes, nem? Azt mondja, hogy egyáltalán lesz-e még hívő ezen a földön, amikor visszajövök? Vagy mindenkit úgy találok, hogy mindenki alszik és szunyókál. És nagy horkolások lesznek a gyülekezetben. Ugye érdekes? Azt mondja a Timóteushoz írt levélbe Pál apostol, a 2 Timóteus 3-ba, az első verstől, azt pedig tudd meg, hogy az utolsó napokban nehéz idők jönnek. Az emberek ugyanis önzők, pénzsóvárok lesznek, dicsekvők, gőgösek, istenkáromlók, szüleikkel szembe engedetlenek, hálátlanok, szentségtelenek, szeretetlenek, kérlelhetetlenek, rágalmazók, mértéktelenek, féktelenek, jóra nem hajlandók, árulók, vakmerők, felfúvalkodottak, akik inkább az élvezeteket szeretik, mint az Istent. Az ilyenek a kegyesség látszatát megőrzik ugyan, de annak az erejét megtagadják, fordulj el tehát ezektől. Legtöbbször úgy olvasjuk ezt az igét, hogy itt a világról beszél a Biblia, és Pál apostol, hogy hát persze a világból, istenkáromról, rágalmazó, csúnyán beszélő ember, de nem ilyenek vagyunk mi. Pál apostol viszont itt a gyülekezetről beszél. Itt rólunk beszél. Az utolsó idők keresztényeiről beszél. Arról, hogy az utolsó idők keresztényei dicsekvők lesznek, hálátlanok lesznek, mértéktelenek, féktelenek a jóra, felfúvalkodottak, és akik inkább a világi élvezeteket szeretik, mint az Isten. És itt a keresztényekről beszél. Akiknél a kegyesség látszata megvan, a máz, de nincs az ereje. Nincs az ereje az életükbe. Döbbenetes, hogy ezek a dolgok néha látjuk ennek megvalósulását. És küzdenünk kell, hogy ne így legyen. Hogy közöttünk ne így legyen, hogy ne higuljon fel úgy a közösség, hogy na hát azért csak az a lényeg, hogy sokan legyünk, nem? Tehát, hogy legalább itt legyenek, nem? Hát addig nincs baj. Igaz, hogy lehet, hogy szentségtelenül él, de legalább itt van. De nem ez a cél, hanem az, hogy emberek valóban megtérjenek. Hogy valóban megismerjék az Istent. Hogy valódi hitük legyenek. Hogy ne szundikáló keresztények legyünk, akik alszunk, hanem akik éberen vannak. És mindeközben arról beszél itt a Biblia, hogy az utolsó időknek lesznek jelei, vagy vannak jelei, amiket érteni kell, vagy látnunk kell. Hiszen azt mondja, hogy ha a fügefát látjátok, és látjátok azt, hogy elkezd zsendülni az ága, és levelet hajt, tudjátok, hogy itt van a nyár. Tegnap voltunk kint Királyléten, még néztük a fákat, még nem rügyeztek, hát még mintha tél lett volna. De szerintem csak néhány nap, nem? És elkezdenek a fák rügyezni. Tudjuk azt, hogy itt a tavasz, nem? Érezzük is, hogy itt a tavasz. És örülünk is annak, hogy vége a hosszú télnek. Tudjuk az idők jeleit. Azt mondja Jézus, hogy ha felismeritek a természetnek a jeleit, akkor vajon a szellemi jeleket észrevesszük-e, hogy közel van az Úr. És itt azt mondja, hogy ismerjétek föl a jeleket, és ad is jeleket, azok a jelek, amik azt mondja, hogy egyrészt tévtanítók sokasága jön a világra. Van ilyen jel? Látunk? Arról beszél, hogy az evangéliumot mindenütt hirdetik a világba. Megtörténik? Hogyne? Ezt el se tudták volna képzelni még mondjuk néhány száz évvel ezelőtt, hogy az evangélium mindenhová eljut. Ma szinte nincs olyan törzs, ahová ne menne el az evangélium, ne lenne igehirdető, hogy ne fordítanák le a nyelvükre a Bibliát. Hát a Wycliffe Biblia Társaság azt tűzte ki céljául, hogy 2025-re elkezdik a világ összes nyelvére, meglévő nyelvére a Biblia fordítást. Hát az itt van, 2025. És mindenki olvashatja a saját nyelvén a Bibliát. Tehát ezek a jelek, ezek itt vannak.
Aztán arról beszél, hogy jeleket láttok majd a természetben, ami körülvesz. A Jelenések könyvét majd tanulmányozzuk tovább, ott majd ezt részletesen kifejti, hogy milyen jelek lesznek a természetben, a világban. De itt Jézus is arról beszél, hogy a nap elsötétedik, a hold fénylik, nem fénylik, a csillagok lehullanak, az egek tartói erői megrendülnek. Ezzel azt akarja kifejezni Jézus, hogy a teremtett világban is látható jelek lesznek. Vagyis, hogy az ember magatartása az a természetre olyan hatással lesz, hogy minthogyha felborulna a természetnek a rendje. Gyuri, te ilyen környezetvédelmi szakember vagy, látjuk ennek a jeleit a világban? Hogy megrendül ez a világ? Hogy valahol már nem igazán tudja eltartani ez a világ az emberiséget? Mert annyira kihasználtuk, szennyeztük és tönkretettük ezt a világot. Ezek jelek. Erről beszél Jézus. Épp az elmúlt héten hallottam a híreket, hogy Szomáliában csak az elmúlt héten 100 ember halt éhen. És olyan katasztrófával számolnak, hogy ott olyan táborok vannak a szárazság miatt, hogy lehet, hogy milliók fognak éhen halni, ha nem érkezik segítség. És ez most van. Ez most történik. Az egek tartó erei azok megrendültek. Itt valami, a természet is jelzi, hogy valami baj van. Pál apostol ezt úgy fogalmazza, hogy amit mi egyébként rosszul szoktunk idézni azt az igeszakaszt, a Róma 8-ba, hogy mert a teremtett világ sóvárogva várja az Isten fiainak a megjelenését, a teremtett világ ugyanis hiába valóság alá vettetett, nem önszántából, hanem azáltal, hogy aki vetette, mégpedig azzal a reménységgel, hogy a teremtett világ maga is meg fog szabadulni a romlandóság szolgaságából Isten gyermekeinek a dicsőségének a szabadságára. Itt vajon, amikor a teremtett világról beszél a Biblia, ugye mi úgy szoktuk értelmezni, hogy az emberek sóvárogva várják már az Isten fiak megjelenését. Én ezt annyira nem látom, hogy az emberek úgy nagyon sóvárogva várnák már, hogy mikor jelenik meg a gyülekezet. Itt a teremtett világról, a természetről beszél, a kozmoszról. Ugyanis a kozmosz is szenved az ember miatt. A teremtett világ, a természet szenved az emberiség miatt. És itt arról beszél, hogy már sóvárogva várja a teremtett világ is a megváltását. Hogy végre vége legyen az embernek a bűnözésének. És vége legyen ennek a világnak, hogy új jeget és új földet teremtek. És ami már nem olyan lesz, mint ez a világ. Értitek, testvérek, hogy ezek az idők jelei? Azt mondja Jézus, hogy vegyétek észre, ismerjétek fel, hogy közel vagyok. Így mondja Jézus, hogy az ajtó előtt vagyok. Ezt a kifejezést is ismerjük, hogy az ajtó előtt. Mit csinál Jézus az ajtó előtt? Zörget. Zörgetek az ajtó előtt. Itt nem mondja, hogy zörgetek, csak azt mondja, hogy itt vagyok már az ajtó előtt. Be akarok menni. A világnak az ajtajában áll Jézus, készen arra, hogy ismét belépjen. Azt gondolom, hogy zörget is. Az embereknek a szívének az ajtaján is zörget, hogy én szeretnék belépni az életedbe is. Nem akarom, hogy te úgy várjál engem, és úgy jöjjek vissza, hogy te nélkülem vagy, mert akkor meg fogsz halni. És Jézus azért vár a visszajövetelével, és ezt kérdezik Péternek a levelébe, ugye van egy olyan szakasz, hogy az emberek mondják, hogy késik az Úr. Azt mondja, nem késik az Isten, csak vár türelmesen, hogy még emberek megtérjenek. Lehet, hogy Jézus éppen rád vár még. Arra, hogy végre add át a szívedet neki, hogy végre térjél meg, és végre hagyj fel az istentelen életmódoddal, gondolkodásoddal. És végre ne képmutatóskodjál, hanem legyél az övé. Erre vár Jézus. Én örülök annak, hogy nem mondjuk 30 évvel ezelőtt jött vissza az Úr Jézus, mert akkor még nem voltam megtérve. És ha akkor jön vissza az Úr Jézus, akkor nekem lehet, hogy baj lett volna. És örülök annak, hogy még nem jött vissza. De egyszer vége lesz az ő türelmének, és azt mondja, hogy most már nem. Most már nem várok tovább, mert most már annyira elszaporodott a gonoszság, és annyira felhallatszik a mennybe a kiáltás,
hogy vissza kell, hogy jöjjek, hogy meg kell, hogy jelenjek. De ugye persze nem tudjuk. Még bírjuk egy picit, mindjárt befejezem most már az üzenetet. Ugye itt beszél arról a dologról, hogy alvás, hogy alszanak az emberek. Mitől alszik el az ember? Hát azért, mert fáradt. Mikor szoktunk fáradtak lenni? Este, nem? Hát ugye, ha valaki éjszakai műszakban jár, az lehet, hogy nappal fárad, de ugye általában normális ember az éjszaka szokott aludni, és éjszaka szoktunk fáradtak lenni. Nem tudom, hogy volt-e olyan már azért, mikor nem szabadott elaludnunk, de nagyon fáradtak voltunk, és szinte leragadtak a szemeink. Ez különösen akkor az, mikor az ember autót vezet, nem? És szinte bealszik. Volt már ilyen nektek? Szörnyű, nem? Tehát, hogy erőlködni, hogy azért se. Jobb olyankor az ember leáll, és akkor picit alszik egy negyed órát, egy 20 percet. De hogy van, hogy az ember küzd azzal, hogy nem szabad elaludnom. És itt arról beszél Jézus, hogy az idők végén, ahogy lemegy a nap, és gondoljuk el, hogy ez így maga egy napnak, hogyha tekintjük a világtörténelmet, egyre sötétedik. Egyre álmosítóbb az idő, és egyre jobban fárad az emberiség. Egyre inkább vágyik arra, hogy aludjon. Egyre nehezebb fennmaradni. És azt mondja, az utolsó idők keresztényeinek egyre nagyobb erőfeszítést kell tenni azért, hogy nehogy bealudjon. És ez nekünk való üzenet, mert nekünk ezt kell, hogy felismerjük, hogy lehet, hogy könnyebben fönnmaradtak még az emberek, az első keresztények, mikor nagy tűz volt és ment a misszió, mint most, ebbe az álmosító időszakban, amiben benne élünk. De arról beszél Jézus, hogy megvan a lehetőségünk. Mitől alszik el az ember? Azt mondja Lukács a 21. fejezetben, hogy elnehezedik az embernek a szíve. Azt mondja, az élet gondjai miatt, és a világnak a mámorától nehezedik el a szív. Amikor nehéz az ember szíve, akkor szoktam használni ezt a képet, hogy akkor nem tud szárnyalni. Egy nehéz szív az úgy olyan, mint a kő, leesik. De az Isten azt szereti, hogy szárnyaljon a mi hitünk. De nem tud szárnyalni, mert megnehezedett a szív. Az élet gondjai miatt, hogy állandóan aggodalmaskodok, meg fizetési dolgom, problémáim vannak, meg pénzbeli problémáim, család, ezek mind úgy megnehezíthetik az ember szívét, hogy nem tud az Istenre gondolni. Vagy megnehezedik a szíve a mámortól, mert annyira élvezi az életet, meg belefeledkezik a szórakozásba, hogy ettől nehezedik meg a szív. De Isten azt akarja, hogy ne legyen nehéz a szívünk, hanem szárnyaljunk. És akkor nem fogunk aludni. Még egy képet használ egyébként az utolsó időkre a Biblia, ez a vajúdás. Ugye a teremtett világ is vajúdik. Ez a vajúdás, az mit jelent? Babát vár, ugye? Hogy olyan a világtörténelem, mint egy hosszú terhesség. Hogy várjuk már az Úr Jézus, hogy eljöjjön. Ez a gyerekszületés, az a nagy öröm. De ahogyan az ember, ugye, hogyha feleségem nem régen szült, láttam, hogy amikor még pici volt a hasa, addig mintha nem is lehetett látni, ugyan, de amikor egyre nagyobb volt, egyre nagyobb volt a teher. És ugyanígy van a világtörténelemben is, hogy ahogy egyre a terhesség vagy a vajúdásnak az előre haladott időszakában van a világ, annál nehezebb az a teher már. Annál jobban sóhajtozik már a világ. És ezt a képet is látjuk a világban, hogy közel van a szülés. Közel van az az időpont, amikor megjelenik Jézus. Ugye a nagy kérdés az, és akkor ezzel zárom a délelőtti szolgálatot, hogy készen várjuk-e őt. Ugye azt énekeltük, Jézus visszajön, mindig készen várjuk őt. Hogyha most jön vissza a mai napon, akkor készen vagyok-e? És azt mondom, hogy vártalak, örülök, vagy esetleg úgy jön vissza, kakasszóra, vagy nem tudom hogyan, hogy én éppen szunyókáltam. Nem tudom, lehet, hogy üdvözülök akkor is. Itt nem arról beszél Jézus, hogy akkor nem lesz üdvösség, de mégsem jó, hogyha így várjuk őt. Isten azt szeretné, hogy mi éberen úgy várjuk őt, hogy
szolgálatba talál bennünket, hogy a helyünkön vagyunk, hogy nem éppen a bűneinkben örvendezve van az életünk, és majd azt mondjuk, hogy ráérünk még rendezni, ráérünk még megtérni, hanem úgy, hogy most kész vagyok. Hát én remélem, testvéreim, hogy Isten készít bennünket, és késznek talál. Imádkozzunk most, csendesedjünk el, és hogyha szeretnénk mondani valamit az Isten, vagy azért, mert most éppen úgy látod magadon, hogy most nem vagyok készen, de szeretnél, akkor elmondhatod az Istennek, hogy Uram, kérlek, ébresz föl engem, nem akarok aludni, és szeretnék készen várni téged. Ha pedig most a helyeden vagy, akkor kell erőt kérni. Istenem, érzem azt, hogy nagy a világ nyomása, de nem akarok én elaludni. Szeretnék ugyanígy a helyemen maradva várni téged. Imádkozunk egyenként.